A már lezárult 6 színházi ellenőrzés esetében az ellenőrzött időszak 2008 és 2012 volt. Ezen időszakban a 4 színház először költségvetési intézményként működött, majd 2011 második felétől lett gazdasági társaság. A társasági formában való működés az átgondolt, hosszú távú gazdálkodás segít elő, erősíti, illetve generálja, hogy a társaságok valóban gazdálkodjanak. Úgy véljük, ez már önmagában is növeli az átláthatóságot, más szemléletet igényel a színházak vezetésétől, mint a korábbi intézményi működésben volt. Az eredményszemléletű számvitel alkalmazásával, az önköltség számításával megteremtődött annak a lehetősége, hogy a színházak pontosan kimutassák költségeiket, mely alapja lehet a támogatások megítélésének is. Megfelelő önköltségszámítás nélkül többségi vagy kizárólagos önkormányzati tulajdonban levő társaságok esetén nem képzelhető el az átlátható és felelős gazdálkodás. A működési forma változása más szemléletű tulajdonosi irányítást is kíván, illetve kontroll lehetőségeket biztosít. Külön válik ugyanis a színházak esetében is a tulajdonosi, a közfeladat megrendelői, valamint a törvényben meghatározott támogatói szerep.